dicsőség Jézus Krisztusnak! A karácsonyt megelőző napok egyik liturgikus énekében elhangzik két felszólítás. Készülődj föl, Betlehem, illetve ékesítsd föl magad, Efráta. A készületre, a felékesítésre való felszólítás nyilván nem hangozhat el egy település számára, egy földrajzi hely számára. Meg kell értenünk, hogy ez a felszólítás valójában nekünk embereknek szól. A római katolikus egyház adventjétől némely valamelyest eltérően görög katolikus egyházunkban már november 15-én megkezdődik a karácsonyt megelőző felkészülési időszak, ha lehet így mondani. Egyházunkban a húsvéthoz hasonlóan a karácsonyt is egy hosszúnak tűnő 40 napos időszak előzi meg. Ez a 40 nap áll rendelkezésünkre ahhoz, hogy szépen fokozatosan felkészítsük, felékesítsük magunkat az egyik legnagyobb ünnepünkre, az Isten fiának megtestesülésének ünnepére. Úgy gondolom, hogy kevés olyan ember van a világon, aki nem várja már a karácsonyt. Azonban másként várakozik minden ember. Máshogy várja a karácsonyt egy gyermek, és másként tekint a karácsonyra előre egy szülő, vagy éppen egy nagyszülő. Sokféle készület és várakozás vezethet el tehát minket a karácsonyhoz. Néhány évvel ezelőtt az egyik nagy bevásárló központnak az óriás plakátján láttam egy érdekes feliratot, egy reklámhirdetést, ez állt rajta: karácsony, a vásárlás ünnepe. Ez a reklám, ez a szlogen is megmutatja nekünk, hogy ez lehet az egyikféle várakozás. Látjuk is, hogy amint beköszönt a tél, sőt talán még hamarabb is, a kirakatokba kikerülnek a jobbnál jobb, szebbnél szebb karácsonyi ajándék ötletek, a hívogatóbbnál hívogatóbb feliratok, fények és reklámok, és ezek csak úgy csalják be az embereket, csak úgy vonzzák be az embereket. Mind pontosan azért, hogy megnövekedjen a forgalmuk. Nyilván minden keresztény ember törekszik arra, hogy meglepje szeretteit valamilyen ajándékkal, akár saját készítésűvel, akár valamilyen vásárolt ajándékkal. Nyilván nem is mondom azt, hogy ne menjünk be a boltokba vásárolni, de arra azért nem árt odafigyelni, hogy ne az ajándékok után való rohangálás, az ajándékok miatt való gondolkodás tegye ki a mi készületünket. Úgy gondolom, hogy egy keresztény ember nem pusztán a pénztárcájának a kiüresítésével akarja megtölteni a karácsonyt, nem a költekezéssel akarja megadni a tartalmát az ünnepnek. Emellett egy másik fajta várakozás lehet, amit oly sokan megérzünk egy-egy mozgalmas nap után. Azt érezzük néha, hogy csak éljük már túl, csak jussunk már el odáig. Már számoljuk a napokat a munkahelyen, hogy hányszor kell még bejönni dolgozni, de ugyanígy vannak a gyermekek az iskolában. Már visszaszámolnak, hogy hány nap is van még az iskolából a karácsonyi szünetig. Ilyenkor azonban, amikor már ennyire számogatjuk a napokat, mert fáradunk, mert azért várjuk az ünnepet, megesett az, hogy ez az ünnep elveszi valódi jelentőségét, és csak úgy fogunk rá tekinteni, mint egy szünnapra, mint egy hétvégére, mint egy piros betűvel és számmal leírt napra a naptárban. A nagy számolgatás közepette talán fel sem tűnik nekünk, hogy a karácsony fa alá csak be fogunk esni, lelkileg, testileg és fizikailag is fáradtan. Készülődj fel, Betlehem, ékesítsd föl magad, Efráta. Ez a két sorocska liturgikus énekünkből figyelmeztet bennünket arra, hogy használjuk fel az időt. A világon mindenütt tudják, hogy miről szól ez az ünnep. Jézus Krisztusnak, az Isten fiának a megszületéséről. Mégis sokan vannak olyanok, akik kihagyják őt az ünneplésből. De milyen születésnap az, amelyen éppen az ünnepeltel nem foglalkoznak az emberek? Mi ne essünk bele ebbe a hibába. Figyeljünk oda, hogy ne csak a fogyasztói társadalomba való beleolvadás, illetve a hétköznapokból való menekülés tegye ki karácsonyi készületünket, hanem ehelyett legyen egy lelki készület, amely megnyilvánul a jó tettekben, a másik emberre való odafigyelésben, az áldozatvállalásban, az imádságban. Hamarosan díszkivilágítást kap a város, mindenütt fények fognak pompázni.
karácsony előtt és karácsony után is az a feladatunk, hogy mi is ilyen világítók legyünk, mi keresztény emberek, mi Krisztus hívők. De ne olyanok, mint a városi világítás, amit karácsony után néhány héttel majd kikapcsolnak és leszerelnek, hanem legyünk olyan világítók, amelyek életük minden napján tudják Krisztus világosságát a többi ember felé közvetíteni. Amen.